oldest coffee shop is. Me in this city, I love to explore the alley a lot. Use the music by the dish. First step, he put the coffee powder inside the net and she take 1 cup of the boiled water. After that, he put inside the boiled water inside the net, put coffee powder. And then we use spoon, we mix between coffee powder with the boiled water. The second step, we mix between the old coffee with the new coffee together. So the old coffee, it not mean the coffee we brewed yesterday or months ago. No, yeah, it's just the coffee we brewed in a few minutes ago. So the reason we mix the old coffee with the new coffee because the new one very strong. So that's why the old coffee water can mix with them to balance about the taste. The last step, he will take out the coffee water to the cup. After that, he remix one more time inside the net together. And after remix the last time, we keep the coffee water inside here. When the customer come, we use this coffee to sell for them. So this is the finish about the process how we brew coffee here. So this coffee shop is a family business. Nowadays we have 3 generations to do business. Yeah. So he the 3 generations. Oh yeah. Thank you for a month. From Vietnam. Igazából már nagyon nem reggel van, de nem baj. Ma reggel volt egy ilyen körbevezetésem, egy nagyon cuki lány körbevezet minket a 3., illetve 10. kerületben local helyeket mutatott meg olyan utcákba ment be, ahova egyedül valószínűleg nem mentem volna be. Nagyon-nagyon jó volt, és nagyon aranyos volt, és utána amúgy 6-an voltunk a csoportban. 3 amerikaival voltam, és egy szingapúr párral. És nagyon cuki volt mindenki amúgy, és utána csak velem elment, megmutatta az egyik kedvenc éttermét, és együtt ebédeltünk, és közben beszélgettünk, és annyira jó volt, nagyon cuki volt. Ez a Café Apartment, itt voltam, és a legtetejére felmentem. Ja igen, ezen az oldalon voltam, ott voltam fent. Ittam egy mocsát, beszélgettem egy osztrák lánnyal, akire most amúgy nem tudom, hogy várnom kéne, vagy nem, de minden esetre leírtam. Miután voltam a Café Apartmentbe, még elmentem az osztrák lánnyal, utána egy ilyen turkálóba, meg egy vintage store-ba, utána visszamentem a hostelba, és megmostam a hajam. Konkrétan, amúgy nagyon hosszú már, 15 percig fésültem ki. Szerintem még mindig vannak benne csomag. Borzasztó, amúgy nagyon gondolkozom azon, hogy elmegyek itt egy fodrászhoz, és leválogatom. És Maja most küldött egy képet arról, amikor picik voltunk, és annyira cuki. Jaj, bogár. Vettem egy banit, vegánt. Amúgy finom volt a bami, viszont csípett, és nem tudom, hogy ez mindegyikre jellemző, vagy csak arra, amit én ettem. Én nagyon nehezen bírom, hogy a csípősöt, szóval kicsit szenvedtem vele, de amúgy finom volt. Most megszerzek naptejet valahonnan, aztán meglátjuk. Még hol kötök ki. I don't know.
bag secured. De most szerintem már megyek is vissza, mert nem nagyon fáradt vagyok. Holnap is 7:45-re kell menni. Ez is jó lesz, hogy visszamegyek, és fürdök. Annyira izzadt vagyok, meg minden, szóval nagyon jó lesz. Hello, không cho lên luôn. Coi luôn á. Ok, ai muốn thử thì mình thử nha, mình không quay lại đâu. Vô family á. Người được tôn vinh và Thiên Chúa cũng được tôn vinh nơi người. Amúgy én nem is beszéltem a kamerába. Yes, úristen, na, ma még nem beszéltem semmit. Viszont voltam ugye reggel azon a túrán, hát az annyira nem volt jó. Nem tudtam meg nagyon semmit, csak láttam ugye mindent, de hogy nem magyarázott semmit kb. A fazi. Csak így mindig mondta, my family, come on, follow me, én meg így... Oké. Na, én most ide lövök. Oh, no. Itt egy gyerekjáték. Nagyon látszik. Az izzadság. Melegem van. Wow. Utána ebédeltem ugye egy nagyon finom pound meat. Utána mentem macsázni egyet. És a 2 dolog együtt volt kb. 1000 forint, ami crazy. Nagyon, nagyon olcsó. Ma meg először ültem motoros taxin, kicsit az is. Amúgy ijesztő volt egy picit. Féltem, mert hogy tudtam, hogy jó kezekben vagyok, és hogy nem fog senkivel se ütközni. Most senkit nem láttam. Amikor rajta voltam a taxin, akkor láttam először valakit eldőlni a motorral, de azt se láttam, csak magát az, hogy már a földön van. De nem volt semmi baj, semmi. Amit a vásárlóba mentem, szerintem nagyjából 3 boltban, de annyira elegem lett, meg túl sok volt, és végül nem vettem semmit. Pedig amúgy az a legviccesebb, hogy otthon kiírtam a helyeket, rengeteg videót néztem meg, hogy majd hova akarok elmenni, és oda megyek, és nem veszek végül semmit, mert egyszerűen nem vagyok rá képes szerintem. Ami is én vagyok a fókuszban. Ez most végig nem így volt. Nagyon szomjas voltam már. Good shit. Nagyon jól esik most. Meg akarom nézni az Eurovíziót, és megnéztem most, és 4 órás. Szóval ugye mondjuk 8-kor kezdem el, akkor is csak éjfélre fejezem be. Mindegy. Meglátjuk majd, hogy meddig nézem. De nagyon kíváncsi, még nem hallottam egyetlen egy dalt sem, és ez az egyik kedvenc eseményem az évben. Szóval nagyon meg akarom nézni. Amúgy tegnap volt, és csak helyi idő szerint hajnali 2-kor volt, vagy éjszaka közepén 2-kor volt, szóval arra nem keltem fel. Na, amúgy ez itt több boltnak ugye pop-upja, de minden olyan drága volt, de szús nem vettem végül semmit, pedig akartam. De még van egy túlkáló, hol csak már holnap megyek el, mert I'm dead. De majd meglátjuk. Ahol ilyen nagy pólók vannak amúgy, szóval remélem, hogy jók az árak. Kénének nagyon nagy pólók, mert 2 hoztam, abban egyik kuka is vettem egyet.
ez nagyon keserű, de majd tök finom. Meg amúgy egy barackos valami ital. Van benne barack. Yes, jó. Nice! Második parkosban még kóstolás. Külön adták hozzá zöldségeket amúgy, hagyma. Ez pedig uborka. Jézusom, mekkora. Annyi. Like, ezt nem tudom, meg fogom tudni enni, de mondjuk amúgy nem ettem 10 óta, és most 6 óra van este. Amíg nem csináltam egész nap semmit, szóval hol voltam reggel egyáltalán. Most nem tudom mi. Elvileg ez az egyik legjobb hely itt. Előtte még gyorsan bekennem magam szúnyogriasztóval. Szerintem a szobánkból beszabadult egy szúnyog. Csípett 3 helyen, és arra keltem fel hajnali 3-kor, hogy viszket nagyon. Szóval that was fun. Na, jó. És amúgy ugye nem csináltam be semmit, csak a hostelban voltam. Nem volt kedvem a napon sétálgatni, mert amikor visszamentem a hostelba, akkor úgy nézett ki, mintha esni fog. És nem is lehet, hogy esett, fogalmam sincs. Befejeztem az Eurovision, amit... és ezt felvegyem? Jó. Megnéztem az Eurovisiont, ami az egyik kedvenc eseményem az évben. És olyan szar volt, Szanyi. Nem voltak jó számok. Nem, vagy hát így konkrétan egyet nem tudnék mondani, hogy így emlékezetes volt. Szóval nagyon csalódott voltam. Volt Nemo legalább, aki tavaly ő nyerte. Azt a kurva mekkora. Azt majd megmutatom. Volt baby lasagna és Karia, hogy mondják ezt? Mecsof? Nem mecsof. Ez is jó volt. És ennyi volt jó. Ezek tavalyiak, majd tavaly előtti a Karia. Legalább nem keltem fel ezért 2-kor. Look at that big boy. Konkrétan szerintem a felét bírtam megenni. Nagyon-nagyon finom volt, szóval tök jó. Ez az első bubble tea, amióta itt vagyok amúgy, szóval I'm doing good. De most már nagyon kívántam. Szóval, hogy macsát. Jézus Máriám. Közlekedés itt is crazy. Sávjelzés, csak hogy így legyen valami az úton egyet szerintem. Ez a signature tájuk. Nem tudom, ez mitől a signature, na, de let's taste test. It's good. Igazából így nagyon semmi extra, de finom. Ez nagyon crazy ez a tér is.